Jó reggelt. Hivatott, professzor úr? Mr. Einstein, jöjjön be. Foglaljon helyet. Nos, dr. Tüskés és én mindketten elolvastuk szakdolgozatát, nagy figyelemmel. Mindamellett kétkedéssel. Azonban akad azért egy-két részlet, amelyet szeretnénk átbeszélni önnel, mielőtt odaítélnénk önnek a Vagy kis nem. doktorális fokozatot. Van egy pár dolog, amit nem értünk tökéletesen. Igen, hát az ön telefonaktivitási elmélet. Telefonaktivitás. Nos, ez csupán a józanész dolga. Na de Mr. Einstein, kérem, ez itt egy egyetem. Nos, hát Mr. Einstein, mindez csak feltevés. Gyakorlatban De minden igen, igazoló. én már alkalmaztam is. Kint a valóság világában. Micsoda? Valós világ. És hol van? Odakün. Odakün? Mi soha nem megyünk kívülre. Nincs rá szükség. Mi szakértők vagyunk. Ó, ezt nagyra becsülöm. A dolgozatom egyszerűen csak a saját telefonos eladási tapasztalataim termése, együtt másfajta üzleti kutatásaimból valókkal. És ez valóban minden, amit talált? Bánatomra igen. Olyan sok ember foglalkozik telefonos értékesítéssel, és olyan rosszul csinálják ezt, hogy az üzleti világ kezd szembefordulni vele. És így nyugodtan ránk bízhatja személyzettoborzási gondjait. Jó, minden rendben, maga elmondta a magáét. Hát akkor mit mond most a szövegkönyve? Legyen rámenős, vagy adjon választási lehetőséget. Nos, kifújhatja a levegőt, mert engem nem érdekel a dolog. Viszlát!